Ez a kislány egyike lehet azoknak a kicsiknek, akik pár hónap múlva bölcsödébe járhatnak majd Bökönyben. Az épületben 28 gyerekről gondoskodnak majd, és a beruházás 5 új munkahelyet is teremt a településen. Köszöntőjében Pap Csaba alpolgármester elmondta, az intézmény óriási lépést jelent majd a község életében. Az ünnepségen Fülöp Attila, gondoskodáspolitikáért felelős államtitkár hangsúlyozta, az a település, amely bölcsödét épít, hisz a jövőben, és ez nem csak a családokra, hanem a nemzetre is igaz. Egy bölcsöde beruházás, a bökönyi bölcsöde beruházás az mindig építkezésről, mindig az életről és mindig az élni akarásról szól, és abban segít, hogy a bökönyi közösségnek innentől kezdve, ha van egy bölcsödéje, akkor könnyebb a családoknak a gyermekvállalás, a gyermek melletti munkába állás, munkahelyeket fog teremteni Bökönyben, és végső soron minden bölcsöde pedig ahhoz tud hozzájárulni, hogy a vidék megtartó ereje, a település megtartó ereje az még jobb legyen, még magasabb, még szilárdabb legyen. Az államtitkár kiemelte, hazánkban ma 65 ezer bölcsödei férőhely van, 2010-ben ez a szám mindössze 32,5 ezer volt. Simon Miklós, a térség országgyűlési képviselője beszédében elmondta, a választókerületben az elmúlt 10 évben 20 bölcsöde épült, illetve újult meg Európai Uniós és hazai forrásból. Ennek köszönhetően 21. századi színvonalú oktatási intézményekben nevelkedhetnek a gyermekek. Ez egy új intézmény, amely a kisgyerekes családoknak fog nagy segítséget nyújtani, mert hogy akik szülés után az édesanyák szeretnének egy bizonyos idő után dolgozni menni, akkor a gyereket el fogják tudni itt helyezni, biztos és jó kezekben lesznek a gyerekek, ők pedig tudnak menni dolgozni, mert hogy a térségben nagy szükség van a munkás kezekre. Sesták Oszkár, a Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegyei közgyűlés elnöke kiemelte, az életkörülmények javulásával a kis településekről sem vágynak el az itt élők. Román István, Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegyei főispán felhívta arra a figyelmet, hogy szükség van az összefogásra a gyerekek a jövő érdekében.